Melyik a kedvenc műanyagom? Én a poliolefineket szeretem. Azért, mert az iparban a felhasználásuk rendkívül széles, viszont sajnos sosem az van a raktáron, amit a mi vevőink szeretnének. János magának mi a kedvenc műanyagja? Én legjobban a PVDF-et szeretem, mert az ritka, mint a fehér holló. Itt vagyunk az Omundum raktárában. Ez ugyan nem a magyar műanyagipar központja, de legalábbis az egyik helyszíne. Zajlik az élet, jön az áru, készítjük össze, szállítjuk a vevőinknek. Közben sok fontos dologgal foglalkozunk, alapanyagárváltozások, elérhetőségek, a konkurenciánk, ajánlatok adása, stb. Nem árt azonban időnként figyelmeztetni magunkat és egymást arra, hogy ezek a problémák másfelől nézve talán harmadrangú kérdések. Néhány 100 kilométerre innen 9 hónapja háború zajlik, és Ukrajnában sokan örülnének annak, ha a legfőbb gondjuk az lenne, hogy hogyan lehet hengeres tartályt tervezni a DFAS előírások szerint. Ezzel szemben az a helyzet, hogy nagyon sok ember, legfőképpen nők és gyerekek kényszerültek, és kényszerülnek a mai napig menekülésre, akik igen csekély támasszal kell, hogy átvészeljék az előttük álló nehéz és ismeretlenekkel teli időszakot. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy lehetőségeink szerint támogassuk azokat, akik a Magyarországon tartózkodó ukrán gyermekek helyzetén igyekeznek javítani. Kérjük partnereinket és versenytársainkat, hogy támogassák ezt a kezdeményezést. Ilyen a Migration Aid LVB projektje, melynek keretében ukrán gyermekeket ukrán pedagógusok oktatnak, ennek feltételeit pedig intézményi támogatók és magyar önkéntesek biztosítják. Támogatásukat előre is köszönjük!